Napjainkban az életünk szinte minden területére beszivárgó kulturális háborúban egyre elhomályosul a képünk a múlt igazi arcával kapcsolatban. Az egyes ideológiai táborok úgy gyúrják át a történelmi tényeket, hogy az általuk megfogalmazott üzenetet alátámassza. Az utóbbi időben ennek a harcnak került keresztüzébe Yasuke, a mások által afrikai szamurájnak kikiáltott történelmi személy. Yasuke igazi popkulturális ikonná vált a 20-21. században. Az általa ihletett karakterek számos anime, film, gyerekkönyv, mangasorozat és videójáték főszereplői. Némileg történelmi népi hős lett a japán popkultúrában, mint egy fekete szamuráj, egy távoli országból származó kívülálló, aki hírnévre és hatalomra tett szert. De ki is volt ő valójában? Yasuke, az afrikai szamuráj valós története. Az első európai források Lois Froy jezsuita misszionáriusnak köszönhetőek, aki először hozott szamurájokat a spanyolok királyához, II. Fülöphöz, illetve VIII. Gergely pápához. Lorenzo Mexiának írt levelében említi Yasukét, aki később más leveleiben is megjelenik. Ezekből megtudhatjuk, hogy Yasuke egy kaffer volt, azaz afrikai muszlim területekről származó hitetlen. Kriádóként hivatkoznak rá, mely egy eufemisztikus megfogalmazása a rabszolgának. Szudánból vagy Mozambikból származhatott, igazi nevét nem ismerjük. Miután megtagadta iszlám hitét és felvette a katolikus vallást, famuli, azaz szolgastátuszt kapott. Yasuke 1579-ben érkezett Japánba Alessandro Valignano jezsuitával együtt. Miután több évet eltöltöttek a kultúra és a nyelv tanulmányozásával, 1581-ben audiencián vettek részt Oda Nobunaga japán feudális úrnál Kiotóban. Oda Nobunaga küldöttsége 1581-ben találkozott először Yasukéval. Ahogy ezt a források is említik, nagyon meglepte őket mind a termete, mind a bőrszíne, és először megpróbálták lemosni, hogy azt gondolták, hogy ez csak egy festék. Egy nagyon-nagyon rövid táv az időben is, amikor bármiféle szerep juthatott Yasukének Oda Nobunaga mellett, tehát 1 évig állt a szolgálatában, testőrként, de ezzel a testőr kifejezéssel is óvatosan kell bánni, mert ez nem az a fajta testőr megnevezés, ahogy ezt feltétlenül erre következtetnénk. Nagyon nehéz 21. századi fogalomkészlettel közelíteni a 16. századi meghatározásokra, bár ez nem egy politikailag korrekt meghatározás, de mint egyfajta látványosság volt az ő szerepe ebben. Lehet, hogy belekeveredett harcokba, de ezt nem tudjuk megmondani. Feltételezhető, hogy ha az élete veszélybe került, akkor próbálta magát megvédeni, de mindez csak a fikció, ez csak elképzelés, erről forrás, feljegyzés nem maradt fönn. Alapvetően mind az ember mérete, testi ereje, az a fizikai erejénél fogva pusztán előnynek értelmezhető a csatába vagy a párviadalba. Maga a japán kard a saját adottságainál fogva egy nehéz fegyver, és a fegyverek közül még így is talán a legkönnyebbnek mondható, most a tőröket, rövidkardokat nem számítva, de összehasonlítva mondjuk egy lándzsával, ami mai centiméteres metrikus rendszerben 360-270 cm között mozgott, vagy akár egy csatában használt naginátához képest, a katana az egy javarészt sokkal rövidebb és könnyebben kezelhető fegyver volt, de így is bőven olyan 1,5 kiló környékén mozgott a súlya. És ha most belegondolunk, hogy egy 1,5 kilós súlyú fegyvert nem mindegy, hogy egy 160 centis, 60-70 kilós ember mozgat, vagy egy 190 centis, 90-100 kilós ember, hiszen más lendületet tud adni. Tehát önmagában az első körben vagy gondolat alapján azt tudnám feltételezni, hogy maga a méret és a testi erő az előny.
de pont az volt a lényege a japán harcművészeteknek, és pont ezért alakították ki a stratégiát, hogy önmagában a puszta méret és a fizikai erő, ez minél kevésbé legyen tényező a csatatéren. És bár egy modern 20. századi filozófus és zen buddhista mester és harcművész mondta, Taisen Deshimaru, hogy hát az erőt legyőzi a technikát pedig legyőzi a bölcsesség, mert megtalálja a technika gyengeségét. Tehát valójában a stratégiai gondolkodás, a technika az bizonyos határokon belül képes lehetett kompenzálni a fizikai erőt. Ha Yasukéra vezetjük vissza, önmagában az, hogy nagy méretű és nagy fizikai erővel bír, ez túl sok előnyt nem jelenthetett a csatatéren. Miután Yasuke Oda Nobunaga szolgálatába lépett, bizonyos kiváltságokban részesült. Kardot hordhatott, kapott otthont helyett Oda asztalánál és tanácsában, valamint csatlósként, illetve testőrként is elkísérhette. A kiváltságok pontos mértékéről nem maradt fent forrás. Amennyiben Yasuke rövid kardot, azaz wakizashit és ideiglenes lakhelyet kapott, a kitüntetés nem volt más, mint egy sor ideiglenes szívesség a munkájáért és a szolgálatáért. Ha azonban megkapta a hosszú kardot is, azaz a katonát, valamint lándzsákat és íjakat, illetve saját házat és földet, akkor a japán harcos nemességgel összemérhető rangról beszélhetünk. Mivel a szamurájok pontos meghatározása az Edo korszak törvényeivel a 17. század közepén jött létre, ezért nem lehetünk biztosak abba, hogy az Oda által Yasukénak adott ajándékok rangbéli emelkedést is jelentettek-e. Oda Nobunaga brilliáns és határozott vezető volt, de ugyanakkor egy különc és szenvedélyes ember is. Ahogy a csillagászat, a gasztronómia és a nyugati öltözködés is érdekelte, Yasuke különlegessége is elvarázsolta, és szerette volna maga mellé állítani, mint egy újabb kincset csodákkal teli gyűjteményében. Egy évvel Yasuke szolgálatba lépte után Nobunaga az 1582-es Honnoji incidensben elhunyt, és így Yasuke karrierje is véget ért. Nem tudni biztosan, volt-e szerepe ebben a konfliktusban, hogy a végsőkig elkísérte urát, de azt tudjuk, hogy a puccsot végrehajtó Akechi Mitsuhide csapatai elfogták, és mivel nem embernek, hanem vadállatnak tartották, nem végezték ki. Bár nincs biztos hír az élete hátralévő részéről, különböző japán és nyugati kutatók azt gondolják, hogy visszatért a jezsuitákhoz, akik az Oda szolgálatában játszott szerepe miatti megtorlástól tartva úgy döntöttek, hogy Makaóba küldik. Összességében Yasuke kétségkívül egy történelmi személy volt, aki létezett. De szamuráj volt? Edo korszakbeli szamuráj értelemben biztosan nem. Alapvető szerepet játszott a korszakban? Egyáltalán nem. Inkább egy látványosság volt, aki nem volt befolyással az akkori politikára, kultúrára vagy gazdaságra. A korabeli japánok és az európaiak is kuriózumnak, állatnak vagy alacsonyabb rendű lénynek tartották Yasukét. Bár az emberi civilizáció története során mindig is nagy népszerűségnek örvendett a múlt megidézése, már régen is kényekedve szerint torzította az igazságot a mesélő, hogy saját ideái mentén gyakoroljon hatást a hallgatóságra. Yasuke története nem egy rabszolgaságból felemelkedett, rettenthetetlen fekete szamuráj életét meséli el, sokkal inkább egy betekintést nyújt a korabeli gondolkodásba. Egy olyan korszakba, ahol szinte semmilyen szinten sem tolerálták a másságot. Mint egy bazári majomként tekintettek minden olyan jövevényre, aki a helyi kultúrától akár csak részben is eltért.